Nagy geci dolog lesz itt zavaróval. Erissal. Azaz. Látod is. Vissza. Menj vissza, menj. De a vízbe belerakok egy-két aknát. Az jó ötlet. Jet! Hát ez már nem jön. Ja, valaki. Itt egy ember. Mellettünk. Kiugrottam. Várjál, van nekem itt tágzom is. Úgy. Nice. Olyan ultra mega giga camping. Rajtad! Igen. Volt szép. De hol ment a lőszerem? Komolyan. Getsz, láttam, hogy a Boris ránk néz, csak nem tud lokkonolni. Sok. Még nem megy a lánctalpa. Most megy. De lemegyek a... Ott. Ezzel nagyon beszoptuk. De én nem balra, nem tudok rálőni? Vagy te is kiszállsz és tévézel, én meg addig vezetem a tankot. Én lőtt vele egy vakit, inkább itt ott. Lejárt. 2 lisz kell bele már csak. Jönnek. Ott is van egy torba, az nem olyan lesz. Mögöttünk is tank. Jobbról. Torlő. Faszom. Túl sokan 2 bejöttek. tor van, nem egy. Tette bele. Ülni csak torszigatok meg. Próbálhatjuk lábon is amúgy. Hozok addig. Blasztold, mit tudunk? Leteszi ezt a izét? Nem tudnak bemérni. Ja. De eddig sem értek be, ez nem bukos. De azért nem mértek be, mert az Indi lerakta. Ja. De ilyenkor nem tudok revive-olni? MP alatt? Minek raktok ilyen kibasztott gránátot? Megvan a tank? Elmérnek a tetején. Megvan a tank? Megvan a tank. Jó, akkor azt mondod. Boriszt hozok, hogy hátul mögénk tudjak rakni tévét, vagy turetet. Ide a fedezékbe. Ide? Ja, azaz, tök jó, fasza. Várj, visszaadom a helyet. Fókozik most már. Én meg ide rakom a turetet. Meg tudok Rangert hívni? Nem. Jön még egy tank is. Orvolása idét arra. Esnek vége a tankon. Fél HP. Látom. Megvan? Nem. Azt mondtátok, lőj. Szembe tank, szembe. De lőd a embereket, itt van egy közel egy ember. Közel. Visszamegyek innen. Egy eldőr. Még tudjuk tartani szerintem. Most megy rád. Jobbról. Azaz. Elment az avaró. Át kell ülni az Indi. Ülj be. Várjál, javítok. Nem az, nem van. Ne menj óvatosan, amikor előre mész. Ott valahogy, de itt balról lőnek már. Tor? Vagy mi az? Frontier?
Minden van itt a jól jönni. Azt a Boriszt már vagy 5-ször megöltem. Isten, nem érti szerintem, nem tudja, hogy mi történik. Aha, Gyere be. Védővel. Üljál, Tindi. itt vagyok. Nincs tartson, bazd. Akkor ülj vissza. Na figyelj! Hát szólj! Aha, beköszönt, azt a jó édes. Nem találtam el az öteget. Ki az, aki... A paneleket az IK-ról öld le, ott kempelnek az engine-k. Mindjárt Azaz. szedlek, csak még kicsit feljebb javítom a tankot. Most ide szaladt 5000 km-re. Próbálom. Él még a Robloxon? Basztatok, él még. Igen, jó. Jó ez. Jó, piros. Ja nem nincs aktív. Ment vissza egy mögé. Ja, nem látom. Jobb szélem van, csak dom mögött. Itt is volt egy középen. A roncs, itt eljött közöttünk. Itt kint vagy a zavaró range-ből. De nem blokkoltak még. Hát arrébb Legalábbis a térkép szerint így egy picit. Jó, nem tudom megölni ezt. Voltam. Úristen! Hát baromira meg vannak itt fogva. Ide kéne fölmenni balra, ott tudnánk fogni az izé előtti pontot. Balra nézzük. Ne akarjunk szerintem annyira. Jó, itt mondjuk még jó. Azt nézzük, Megszűnt a labduló hely. Nem lehet neki lőni. Azt szerintem van 15 darab. Itt van mind a két heli. Aha, úgy a rajtunk van. Nincs föld. Eltűnt a zavaró. És rakj egy újat. Mindjárt itt vannak egy csomóan. Lehet át addig. Megvan. Balra, hátul, mögött. Jó, jó. Látom. Ez... nem tudom mi volt. Quadcopter? Most vissza tudsz. Quadcopter lesz. Hol? Basz meg. Ez para volt. Az. Jön egy Ez ember. minden járműnél így van. Halottul vannak alul. De a vízbe belerakok egy-két aknát. Az jó ötlet. Heli. Mondod. De.
akkor... Jött volna flankelni, gondolom. Ne csaj, Torocska. ne csaj. Torocska elnyomta APS egy Hát vége. Gyors, még kilövöm a raksit. Ez undorító volt, amit csináltunk. Még a végén megöltem a Lizájla valakit. Jó. Endgame screen, end screen.